napot kívánok, ez a Kanizsa Café, folytatjuk már két beszélgetést. Velünk tölthettek már, akik így gondolták, és volt idejük az elmúlt két napban. Továbbra is Farkas István, a Magyar Éremgyűjtők Egyesületének kanizsai és keszthelyi csoportjának titkára vendég. Az apropó pedig az, hogy tegnap, tehát szerdán, hogy egészen pontosak legyünk, megnyílt az 50 év érmei című kiállítás a HSMK-ban, amely majdnem két héten keresztül látható, és a kanizsai önkormányzat, tanács, intézmények, cégek által kiadott érmeket veszi sorba, mindegyik látható az elmúlt 50 esztendőből, abból az alkalomból ugye, hogy 50 éves a nagykanizsai csoport, ez az apropója ennek a kiállításnak, és a vasárnapi hagyományos szokásos találkozón is látható lesz majd ez a kiállítás a HSMK-ban. De most egy kicsit a történelemnél tartottunk meg, egy kicsit a múltban révedeztünk. Elmondtad az előző adás végén, hogy mik a te kedvenc bankjegyeid, pénzeid, és nyilván a történelmi kor, vagy egy-egy esemény, mondjuk az eukarisztikus világkongresszus, ami apropójául szolgált ezek kiadásához. Jegyezzük meg, hogy ugye 20-ban jövőre ismét lesz eukarisztikus világkongresszus, ráadásul Magyarországon, és valószínűleg arra is készül nagyon majd valami nagyon szép. Emlékpénz fog rá készülni, igen. És ezek mindig szépek, egyet-kettőt ilyet láttam, tehát ezek azért méltóság teljesek, mert a világ minden pontjára eljutnak. Hogyne. Most ez a tavalyi, meg az idei kollekció, ez szuper, na, azt lehet rá mondani. Szóval, a mai éremművészek is nem akárkik, tehát nagyon szép érmeket csinálnak. A bélyeggyűjtőktől tanultam én meg azt a kifejezést, hogy ott ugye vannak blokkok, aki tudja, érti, látott ilyet. Éremgyűjtésben van valami ehhez hasonló? Van. Minden évben kiadja a pénzverde az úgynevezett forgalmi sort. Van, amikor egy plusz emlékveretet tesz bele, de általában az a forgalmi sor, ami a mai napig fizetőeszköz, az két módon, ahogy említettem, normálba és polírplatba is kijön, ezt meg lehet vásárolni. Ez tulajdonképpen kereskedelmi áru, mert ezt a pénzverde különböző helyeken, múzeumokba, ahol van a recepció körül egy kis üzletbolt, ott forgalmazza, ezt bárki megveheti, ezt általában a gyűjtők megveszik. Tehát aki nem is nagyon gyűjt forintot, tehát emlékpénzeket, az is megveszi a forgalmi sort. Nem tudom miért, én is megveszem azokat a példányokat duplán, amik az unokáim születtek, és akkor kapták születésükre azt az évjáratot. Aztán tulajdonképpen az emlékveretekben is vannak, vagy voltak is addig ilyen sorozatszerű pénzek, például a Szent István a 80-as évek elején lett valamikor kiadva Szent Istvánról 3-4 érem. Aztán olimpiákról szoktak így kiadni, hogy 50 forintos, 100 forintos, 500 forintos, többet. Lehet azt mondani, ez a sorozatot helyettesíti, mint amit a bélyek gyűjtésnél említettél. Ezeknek az értéke, ahogy haladunk egyre távolabb a kiadástól, nagy valószínűséggel egyre inkább nő, illetve már hallottam olyat is, de lehet, hogy ez a ritkább, de azt majd te megmondod, aminek az értéke gyakorlatilag nem nagyon változik. Tehát nagyjából annyit ért, mint amikor kiadták, mert valamitől úgy a piac nem karolta föl. Hát aki ezt gyűjti, az megveszi, tehát az megszerzi. Vannak benne bizony favorizált darabok. Most át tudod képzelni, hogy a kulturális fórum nem lett, az expo nem lett megrendezve, a kulturális fórum meg. Igen. Az expo nem lett megrendezve. Ez 92-re terveztük, ha valamikor. Jól emlékszem, igen. Viszont az érmek kiveredtek és kikerültek. Uh-huh. Tessék. És azok van egy olyan érmünk, azt hiszem 500-as címletben is van, még 100-as címletben is, egy olyan világeseményről, vagy európai eseményről. Hát az ugye világkiállítás. Hát nem történt meg. Most ezt aztán lehet magyarázni. Persze. Most már nem volt olyan régen, emlékszünk rá, de most 50 évre lehet, hogy nem erről emlékeznek rá, arról az éremről, hogy az az érem is. És akkor ez nyilván akkor nem majd értékes. Az érem elkészült, így van. Érem elkészült, esemény nem ez volt. Ez a kuriózum benne. Azon kívül volt egy jópofa, öreg gyűjtő, öreg cimborám, azt mondta nekem, aki fölment Pestre, annak idején ott lehetett venni,
Ugye volt a Budapesten a Nemzeti Bank központi irodaházában egy érmebolt, ami ugyan most megszűnt, meg a kiállítás is, már egy külön bemutatóház lesz erre építve, már készül, gyönyörű szép gyűjteménye van a Nemzeti Banknak is. Egész a visszamenőleg a legrégibb időkig. Bevásáltotta János, és akkoriban még volt ez a Mistral Express, talán fiatalkorunkban emlékszünk rá, Balatonon hol megállt, hol nem, tehát nagyon külön tudni, hogy mi a menetrend. Azt mondta nekem Pistám, ez a pénz az olyan értékes, hogy a délibe felszálltam a Mistralra, azt mondta, Siófoknál már dupláját érte. És valami igaz volt benne. Tehát a kikerülés napját követő napon a hozzáférhetőséget kap, ugye, és megdrágulnak ezek. Tehát ez névértéken nem lehet megvenni, tisztázzuk. Na most, néhány éve reklamáltak gyűjtők, hogy ugye vannak 50 000, 100 000 forintos, 20 000 forintos címletű érmek is, ezüstből, aranyból, hogyan, miből, hogy nem minden gyűjtő engedheti meg magának, és akkor hiányzik. Na most erre a Pénzverde vevő volt, meg a Nemzeti Bank, és azt mondta, oké, kiverjük bronzból is, meg nikkelből is, ugyanavval az éremképpel, és ez megtörténik. És akkor ezt mondjuk olcsóban beállítom. Megkapod, elküldheted a Tesco-ba éppen, ha elnézést Tesco. A boltba, vagy a piacon, ha elfogadják, de rá van írva, hogy az 200, vagy itt általában 2000 forintig címletelik fel ezeket a pénzeket, tehát maximum 2000 forintot. A gyűjtők között van némi egészséges, vagy olykor egészségtelen rivalizálás, uram, bocsánat, féltékenység? Egészségtelen több van. Egészségtelen több van. Egészséges kevésbé. Az egészséges, az nem rivalizálás. Az gyűjtögetünk. Hát amikor gyűjtögetünk. A haveri alapon megbeszéljük, hogy te nézd nekem, na nekem meg ez van, és akkor az tetszik, így és van. Örülünk a másik sikerének. Így van, de most ezt jobban árverésre vetítem. Mert ugye mondják, hogy itt van az árverésen az a személy, az nem teszi fel a tárcsáját, ez a plafonból lógatja. Tehát mindegy, hogy mennyi, csak az övé legyen. Tehát ez már nem egészséges. Ez már egy kicsit a pénzre szól. Most ez a réteg, ez nem gyűjtői réteg, hanem a befektetői réteg. Valami oknál fogva, nálunk még nem honosodott meg az a befektetői érem, amit a Dél-Afrikai Köztársaság talált fel, volt a Dél-Afrikai Rand. Nagyon szép, hatalmas, nagy aranyérmék voltak, főcímletelve természetes, és azt fel lehetett menni a bankba. Ausztriában voltak ezek a diszsilingek, a magyarok csak úgy hívták, az ezüstsilingek, meg lehetett vásárolni. Nálunk ez még nem működik a magyar pénzekkel, tehát itt hiába várnének egy 500 000 forintos aranypénzt, nem biztos, hogy a gyűjtők vennék meg, vagy a befektetők. Azok inkább ebbe bíznak. És a régit megveszik. Mindenkinek van egy tanácsadója, aki hozzáért a tanácsadója, és akkor azt mondta, hogy mindegy, hogy mennyi, ezt megkövelni. Tehát akkor megveszik. Ez a befektetői társadalom. Őket hagyjuk is, mert ugye ez a ők történet, nem gyűjtő. Ez egy másik. Lehet, hogy tagok, másik. De nem, nem olyan gyűjtő. Egymás gyűjteményét mondjuk itt a nagykanizsai csoporton belül, vagy most már a Keszthelyre is jó a rálátásod, ismeritek, tudjátok, hogy csak azokért, akik rendelkezésre bocsátják kiállításra. Általában nem szoktuk nevesíteni a kiállítást. Nem is kérik. Tehát az a gyűjt, én se szoktam, hogy most ez az enyém, ez nem az enyém, nagyjából tudják. Ennek biztonsági okai vannak, vagy valami más megfontolás? Nem, inkább szerény emberek. Ja, szerény emberek. Inkább az, hogy a biztonsági dolog az mindenkinek a saját dolga. Arról nem is szoktuk beszélni nagyon. Én egyszer egy biztosító alkuszt meghívtam. És nem volt nagy keretje a biztosításnak, megmondom őszintén. Jobban bíznak abba, hogy más. Most van néhány bank, ahol lehet fiókot bérelni. Mindenkinek javaslom. És akkor azt hozza ki, amire éppen szüksége van, vagy amit át akar rendezni, vagy amit be akar szüntetni, nehogy Isten. És azt tudja, hogy az övé, és persze, ott jó helyen van. Persze. És ez mennyire
idézőjelben pepecs munka a dokumentálás. Ugye meghatároztad rögtön az elején a gyűjteményt, tök mindegy, hogy mi van, ha csak az asztalfiókban van, és ott hever, és nincs rendszerezve, és nincs katalogizálva, és nincs róla leltár, akkor nem tekinthető gyűjteménynek. Ez mennyi alaposságot, időt igényel? Hát... Meg hogy milyen részletességig írod le, akár magadnak is, hogy mi az? Bizonyos éremismeret kell hozzá. Az éremismeret körülbelül egy idegen bevásárolt, vagy bekerült a gyűjteménybe egy darabnál, mondjuk 60%. A 40% még a szakirodalom ismerete, hogy mibe keressem, hol nézzek utána. Megmondom őszintén, a könyvtárak nem jeleskednek numizmatikai szakirodalom könyvekben. Ez annyira speciális terület, hogy talán csak Budapesten néhány könyvtár, aki a köteles példányokat elfogadja, vagy igényli. Általában mindenki maga rendezi azt, hogy hát én nekem is olyan 150-160 kötetes, mindig bővítés alatt álló szakkönyvem van, amiben akár keresgélhetek. Hát az már egy komolyabb házi könyvtár, és ez ráadásul egy szakterület. Igen. Ez a tulajdonképpen a numizmatika és a segédtudományok. Nagyjából. Nincs más. És ezek olyan naponta lapozható dolgok, mindig 2-3 le van véve polcról, amivel éppen foglalkozok. Mindig van valami új, tehát új kutatások jönnek. Csak egy példát mondok. A katalógusban a Szent István dénár az úgy kezdődött, hogy ő volt a 001-es érem. Egyszer csak találtak egy éremleletet, amiben szintén azonosíthatóan volt Szent István dénár, ami a Lancia Régis, a Király Ládzsája címén került be, 30-valahány darabot találtak, valamennyi a múzeum tulajdona. Hát ezt is be kellett tenni a katalógusba, ő lett a 000-as. Tehát nem bolygatták át a számozást, már az nagy garibát okozna. Az át kéne számozni a numerikus jelzeteket is, a kézi jelzeteket is, mindent. Inkább a 000-as példányt adták. Na most ilyen is van a gyűjteményekben, de az kópia. Uh-huh. Tehát felvállalta a Pénzverde meg a Nemzeti Múzeum, hogy ezt a dénárt kiadják kópiába, hogy valaki Árpádházat gyűjt, akkor legyen, lehetőleg legyen teljes. Ne azért ne szerepeljen benne, mert nincs annyi belőle, hogy árasítsák. Ha valami előkerül, ugye ezt egy vagy két adással ezelőtt említetted, valami új, ami nincs katalogizálva még, az világszenzáció, bármelyik országban is legyen? Igen. Na most tudni kell, hogy honnan kerül elő. Mert hogyha hagyatékból kerül elő, olyan túl nagy baj nincs vele. De például a magyar törvényeket itt ismerni kell, már mindig azt szoktam mondani, hogy egy ilyen hint és föld valamin van, az az államtulajdona. Nem tudom, ez így érthető-e. Tehát a kártásáshoz... Hát ha ott előkerül, akkor azt nekem be kell vinni, az teljesen tiszta. Ez igen. Így van. Na most, hogyha ez olyan kuriózum, akkor az ott is marad. Aztán ilyen feltalálás és beszolgáltatási jutalom van. Ez hogyan van meghatározva, én azt nem tudom. Én nem áskálódtam pénz után. Nálunk volt egy időszak, amikor úgy eltekintettek a fémkereső detektorozásra, de most már nagyon oda van rá figyelve, és csak ellenőrzött helyeken és ellenőrzött módon lehet. És amit találsz, be kell szolgáltatni, van, amit visszakapsz, valamit nem. Ez így működik. Tehát a kuriózumok kerülhetnek elő eddig nem ismert hagyatékból is. Minden további nélkül. Mert hogy ugye csak oda vezetem vissza... 60 éve vagy 100 éve nem volt kuriózum, az bekerült egy, nehogy Isten, egy dobozba, ami egy padláson bújtál. Most meg valaki megtalálta. Most meg valaki megtalálja. És most már megértékes. Ebben túl nagy baj nincs. Ezt szakértőnek meg kell határozni, szakértő rá mondja, hamis vagy nem hamis. Korabeli, nem korabeli, inkább azt mondják. Végül is képzeljük azt el, hogy már az 1300-400-as években egy komoly hamisítóipar működött a római, ókori, bizánci, görög, stb. Érmeken, medalokon. A 13.-14. század. Tehát ez 7 évszázadról beszélünk. Így van. Na akkor működött. Tehát azt most ki kell állítani, hogy ki tudják. Tehát van az a korvonal. De egy 700 éve, tudod, én erre azt mondom, jó, én nem értek hozzá, de
legyen nekem egy 700 éves hamisom is, szerintem azzal is megvagyok. Tehát jó, nem úgy villogok vele, mintha eredeti lenne, de ha már 700 éves hamisom van, az is valami. Én ismerek egy olyan római gyűjtőt, aki a nagyon drága, nagy címletű pénzeket, a római pénzeket nem tudta, nem érte fel anyagilag. Olasz nyaralások során kiment a piacra, és tudatosan a kópiákat megvette, hogy hadd nézegesse azt is. Ez egy olyan kellemes nüansz végül is, megoldotta a problémát. Úgy kérdezem, ahogyan a 21. századi nyelvezet kívánja, vagy ahogyan használják, mert dehogy ezt kívánja, csak így használják, le lehet erről a szerről már, mint a gyűjtésről jönni? Vagy ez akit megfertőzött, olyan, mint a mozdonyfüst, hogy akit egyszer megcsapott, az hát, ott maradt? Tulajdonképpen én, akit ismertem így a országos szinten, ugye elég nagy ismeretségi körre rendelkezünk, már járunk ezekre a vándorgyűlésekre, amit említettem, hogy ott meg az egész országból a gyűjtők. Hát nem sokan jöttek le róla. Itt tudod, az a halál, ami el nem választ, vagy elválaszt. Tehát, jó, hát az természetes. Ez ugye az, de különben nem, mert volt olyan gyűjtő, azt mondta, hogy ha más nem is lesz, de mit tudom én, a horti ezüstöket árakom. Ugye az néhány szép ötpengős, kétpengős, egypengős, stb. Stb. Tehát azt legalább árakja. Nem nagyon, nem nagyon. Esetleg olyan van, hogy gyűjtési területet váltanak, ilyen előfordul, vagy szükíti a gyűjtelmet, tehát a meglévő gyűjteményt szükíti. Az annyit jelent, hogy kijött egy korból, úgy érzi, hogy ő neki ott már nincs keresnivalója, nem is volt neki olyan szimpatikus, csak egy ilyen összekötő kor volt. Akkor azt esetleg beadja árverésre, vagy bőrzéken értékesíti, és befekteti az ellenértékét abba, amit most favorizál éppen. Vasárnap ugye ti is tartotok egy bőrzét, akkor hadd kapcsoljak ide. Aki még nem járt ilyenem, vagy nem nézte a kalizsatérében, vagy az újságban, mert azért rendszeresen hírt adunk róla. Igen. Mi is. Mi történik ott? Azon túl, hogy mindig egy aktuális kiállítás van most éppen, ugye ez az 50 éves. Hát kérlek szépen, én ugye elég hosszú ismeretséget ápoltam és tartottam a volt főesperes urunkkal, a Károly atyával, és egyszer ott beszélgettünk, pakolgattunk ott a parkolóba, a kocsikba, és oda jött szárvusz atya, dicsértessék, hogy te azt mondja, már megint valami kiállítást csinálsz valamit, de én nekem sose csináltál kiállítást. Hát mondom, nézd, atya, igazad van, már vatikáni érem is, meg egyházi érem is, meg pénz is, meg minden franckarika van elég sok, de akkor te nyitod meg, jó van. Ezt megcsináltuk neki a kiállítást. Akkora sikere volt, ugye nyugtattunk akkor annyi meghívót, hogy a Fölsőtemplomba is jutott egy-két jó stócarra, a kis pócra, tudod, amin vannak az iratok. Ezt véletlen sokan voltak. Károly atya nyitotta meg. Hát nem volt annyi hely a mikrofon meg az atya között, mint itt, hogy tisztára költ. Teljesen tömve volt a terem. Az volt az első teltházunk. Mindenféle gyűjtői és látogatói szempontból is. Most nem tudom, nektek van-e olyan kamerátok, ami ilyen létszám meghatározós objektívával állandó? Nincs. Egyszer hoztak. Egy civil pesti srác hozott, akkor voltunk olyan 470-en abban a felső előcsarnokban. Na most úgy képzeld, ez a sűrűben van rendezve asztalokkal. És az idei, a mostani, tehát a vasárnapi már nem tudok adni asztalt tehát házban. Tehát mindig az van, tehát ez nálunk nem kuriózum, hogy tehát házban, mert tudjuk, hogy az lesz mindig, tudom, hogy az lesz jövőre is, ilyenkor március második vasárnapján. Már ugye nem bővíthető a szoba sem már, sajnos. De viszont a látogatók létszáma akkor kezdett el emelkedni, a laikus látogatók létszáma. Mert ugye aki akkor egyszer ott körülnézett. Ja, és akkor ugye beszélgettünk utána, többen ugye a Károly atyának is ugye több ismerőssel jött, stb. És akkor az atya azt mondja, tudjátok, én ezt úgy hívom, ez olyan, mint egy zsibvásár. Így egyszerű, az ő egyszerűségével mondta, valóban. Úgy képzeljétek el, hogy egy asztalon mindenféle bankjegyet találsz. Találsz ázsiait, afrikait,
Ausztrált, Új-Zélandit, amiatt akarsz. Egy másik helyen, akármilyen korból találsz, régi pénzt úgy mondom, ugye, római kortól egész a, mondjuk a napjainkig, vagy a háború végéig. Ez a szép. Ez a szép, hogy azért annyira nem vagyunk szakbarbárok, hogy csak erre szorítkozzunk. Nyugat-Európában már vannak ilyen bőrzék, hogy bizonyos korokat jelenítenek meg, hát itt még mi nem tartunk. A budapesti bőrze is olyan, ugye nagyon nagy létszámú az is, de ott is mindent cserélnek, mindent vesznek és mindent hárítanak. A gyűjtők, akiket beengedsz, ők ellenőrzöttek? Vagy legalábbis ismered őket, vagy tudod, hogy amit kitesz, az rendben van? Nézd, én ezt úgy csinálom meg, hogy aki ott van, mindig azt hiszi, hogy itt nem vizál senki a rendre. És ez így a jó. Aki odajön, azt a kettőt mindig szól valaki, hogy azt kiküldjük, jó, ha menjetek, küldjétek ki. Hát mindig van a barátaim között olyanok, akiknek ez a szakmájuk, vagy ez értenek, és akkor ott elcivileskednek. Uh-huh. Az egyik még válságotni is szokott a felesége örömére. Úgyhogy van, aki vigyáz rá, igen. Kell. És ez egyrészt a rendezvény nívójának a megőrzése, és másrészt meg a, én a laikus, ha oda megyek, a biztonság, igen, így igen, van. Igen. És akkor biztosan nem csalódik senki. Tulajdonképpen a rendezvény rendjére nem nagyon kéne vigyázni, mert ezek intelligens, tanult emberek általában nem. Ha csak egy kisebb szócsata nincs így a csere ügyletében, de az inkább hangos, mint tetleges. Mm-hmm. Hál' Istennek, az mondjuk jó. Ugye mindenki keresi a maga igazát. Ez máshol is van, így. Ez egy területen így van. Sima zöldségpiacon is előfordul, hát még itt. De nem, nincs gond, a magával, a gyűjtőkkel nincs gond. Abszolút. A látogatókat meg ki lehet szűrni. És örömmel jönnek látogatók is, gyűjtők is? Tehát, hogy ennek nincs díja. Mert itt nem csak nagy kanizsaiak vannak. Ez egy nyilvános rendezvény. Volt, amikor a nagypapot felejtette magát, és nem ment le a misére. Megjegyzem. Hát elment a következő nap, vagy a következő héten. Ez meg egyszer. Szégyen szemre az asszony misére között neki elmenni a legutolsóra. És most vasárnap, csak még egyszer mondjuk el, bár már ugye elhangzott, ez a kiállítás még, amiről beszéltünk, ez látható lesz, tehát tulajdonképpen ez a központi eseménye ennek van. A őrzének. Le is hoztuk az emeletről az előcsarnokba, hogy tágasabb hely legyen a megtekintésére, hogy több napig tudjuk ott tartani, számítettem 12 napig lesz látható, és nagyon szívesen, tulajdonképpen ez a gyűjtemény így még nem szerepelt soha. Kiállítása. Uh-huh. Hogy gyakorlatilag a fellelhető, így mondom, hogy fellelhető nagykanizsai érmek az utolsó 50 évből ott vannak. Ami nincs ott, avval én nem találkoztam. Azt nagyon sajnálom, ezt azt hiszem az egyik ilyen vitrin tablóra rá is írtam, hogy nem teljes. Elképzelhető, hogy ez a gyűjtemény nem teljes, mert nem fellelhető volt az az érem, ami ott volt. De ennek van egy másik része ennek a gyűjteménynek, ugye nagykanizsai dolgoknak, az szeptemberben volt ugyanígy kiállítva, a plakettok. Uh-huh. Az egy kicsit széthúzottabb volt, már ott a laktanyák meg voltak jelenítve, ugye adtunk neki olyan címeket, hogy azért tisztelegjünk annak, hogy ez egy katonaváros volt, Nagykanizsa. Sokan éltek abból, ugye? Akkor volt egy szlenget adtam az egyik vitrinnek a megnevezésének, hogy Zala olaja, Zala aranya. És nem tudjuk, hogy ez valakitől árad. Többen a Buda Árnő mérnök úrra gondolnak, de ez egy nagyon találó mondat volt. Egy ilyen tablót is csináltunk, na mondjuk itt azt hozzáteszem, hogy a nagykanizsai olajipari érmeket nem lehet a bázakaratjai, a lovászi, vagy a finomítós, vagy a geliházi érmek plakettok nélkül összerakni. Tehát az olajipar az itt komplex, az olajipar. Aztán volt egy olyan tabló, amiben városi érmek voltak természetesen, és a negyedik tablót megragadtam az alkalmat, hogy portrékat rakja ki nagyon neves művészektől. 4-5 Kossuth díjas volt köztük, nagyon sok Munkácsi díjas. Általában ilyen ajándék portrék voltak, hogy egy-egy professzor kapta
a professzori kinevezésére a tanítványoktól vagy a kollégáktól, aztán festők egymásnak, szobrászok egymásnak. Szóval nagyon érdekes volt a portré része is ennek. Na most az a három vitrin, ami a nagykanizsai érmekkel foglalkozott, ugye városi, olajipar, a katonai, a laktanyán. Ugye volt egyszer egy katonaváros, ezt a címet adtuk neki, mert hiszen a katonaváros voltunk, sehol a világon, sehol Magyarországon nincs olyan város, ahol négy laktanya volt. Ezt ugye tisztázhatjuk. Majd minden fegyver nem volt reprezentálva. Nagyon sok szép plakett készült. És az egyik alkotónak eljött a fia, hogy az ő édesapjának, és beírta a könyvbe, hogy nagyon örül neki, hogy az édesapja produktumai is itt vannak a katonai plakettok között. Mára köszönöm szépen, találkozunk a hét záró adásban. Ha van kedvük, akkor önöket is várjuk holnap. Viszontlátásra! A műsor dekorációját a bíborvirág készítette.